Titicaca-tó a világ legmagasabban hajózható tava, az Andok-hegységben 12.500 lábbal a tengerszint felett, Bolívia és Peru határán helyezkedik el. Ez Dél-Amerika legnagyobb tava. A Titicaca-tó azonban nem csak emiatt egyedülálló, hanem van egy kevésbé ismert tény is a történelmében. A Titicaca-tó közelében fekvő Altiplano régió ugyanis a burgonya szülőhelye és eredeti hazája. Hadd meséljem el, hogyan segített a burgonya megteremteni a modern világot, amelyben élünk. Az Altiplano régió területe jelentős szerepet játszott a burgonyafajták sokféleségének kialakulásában és termesztésükben. A burgonya legkorábbi nyomait a perui Andokban találták meg, a leletek kora körülbelül időszámításunk előtt 6000 körüli. A Quechua őslakosok több mint 4000 őshonos burgonyafajtát termesztettek az Andok-hegységben, Peruban, Bolíviában és Ecuadorban. Ismerték a teraszos földművelést, bár nem rizst termesztettek rajta, mint az ázsiaiak, hanem burgonyát, paradicsomot, paprikát és kinoát. A régió egyedi éghajlata és földrajzi adottságai hozzájárultak a burgonyafajták széles skálájának kialakulásához az idők során. Az őslakos közösségek gondos szelekcióval és termesztéssel kifejlesztett burgonyafajtái mind egyedi ízzel és állaggal rendelkeztek. Az ezen a területen található őshonos burgonya nem csak a tengerszint feletti magassághoz alkalmazkodott, hanem a zord hegyvidéki időjárási körülményekhez és a változatos mikroklímához is. Bár a burgonya az inkák étrendjének alappillére volt, az Andokon kívül teljesen ismeretlen volt. Egészen addig, amíg a spanyol hódító Francisco Pizarro 1531-ben Dél-Amerikában nem hajózott. Bár Pizarro és emberei főleg aranyat és ezüstöt kerestek, és a spanyol király megbízásából keresztény hitre akarták kényszeríteni az őslakosokat, a történelemre a legnagyobb hatást mégsem az arany és nem is a térítés gyakorolta, hanem a szerény gumók, melyeket visszahoztak magukkal Európába. A burgonya gumói. Az aranytól és más kincsektől elszédült spanyol hódítók nem ismerték fel a burgonya valódi értékét. A gumó azonban azért keltette fel a figyelmüket, mert más eltartható táplálékforrást nem találtak a hosszú tengeri utakra. Az Andokban élő emberek fokozatosan nagyobb gumókat próbáltak termeszteni, amelyek könnyebben fogyaszthatóak és nagyobb hozamúak voltak. Az első Európába vitt burgonyák nem érezték jól magukat. Apró, borsó vagy legfeljebb cseresznye méretű gumók nőttek belőlük, ennek oka az volt, hogy a gumók kialakulását a naphossza szabályozza. Az egyenlítő közelében, az Andokban a nappalok és éjszakák egyenlő hosszúságúak. Az Európába behozott első burgonyákat sok érte,
Mivel az európai tenyészidőszakban az éjszaka és a nappal hossza állandóan változott, a leghosszabb nappalok pedig nyáron voltak. Időbe telt, mire a burgonya megszokta ezt. De a burgonya alkalmazkodó képességét ez sem tudta megtörni, sőt, ennél keményebb próbákat is kiállt. Spanyolországból aztán elkezdett terjedni a burgonya termesztése és fogyasztása. A szárazföldi és tengeri kereskedelmi útvonalak megkönnyítették ezt. A 17. századra a burgonya eljutott Olaszországba, a Brit-szigetekre és a Németalföldre. Minden régió egyedi módon vezette be a burgonyát a mezőgazdasági gyakorlatba és az étrendjébe. A burgonya kezdeti fogadtatása azonban nem mindenhol volt kedvező. Európa több részén gyanakvással fogadták, sőt, emberi fogyasztásra alkalmatlannak ítélték. Például Franciaországban a burgonyát kezdetben csak állatokkal etették. A fordulópont akkor következett be, amikor pár lelkes mezőgazdasági szakértő elkezdte terjeszteni az előnyeit. Ilyen volt Franciaországban Antoine Augustin Parmentier, a francia hadsereg főgyógyszerésze, aki a burgonya jelentős népszerűsítőjévé vált, és ezáltal Napóleon katonái is hozzájutottak ehhez az élelemhez. Az ő nevéhez fűződik a cukorrépából történő első cukorkivonás is. Parmentier vacsorákat rendezett, ahol a burgonyát szolgálták fel, hogy a gumók státuszát emelje. Erőfeszítései a burgonya tagadhatatlan előnyeivel kombinálva végül széles körű elfogadáshoz vezettek. Döntő szerepet játszott a gyorsan növekvő népesség támogatásában, és az éhínség hatásainak enyhítésében is segített. Svédország jó példa erre. Hideg, sziklás, rémes a termőföldje, de van sok fa és hajózható vízi utak, emiatt farmerkedés helyett inkább hajókat építettek, és oda vitorláztak termékenyebb földekre, hogy kifosszák őket. A mezőgazdasági tudás és technológia fejlődött, és egész Európa sokkal termelékenyebbé vált, de Svédország mindig lemaradt a földrajzi elhelyezkedése miatt. Ugyan a burgonya már az 1600-as években eljutott Svédországba, mert a svéd botanikusok meglátták a benne rejlő lehetőségeket, de a hétköznapi farmerek csak lassan álltak rá. Egészen az 1740-es évekig tartott, amikor néhány igen rossz gabonatermő év arra késztette a svédeket, hogy újra gondolják a dolgokat. Nagyjából ugyanebben az időben a svéd birodalom is összeomlott, ami miatt elvesztették gabonatermelő területeiket a Baltikumban. A svéd birodalomnak azonban volt egy különleges öröksége, a robusztus és professzionális kormányzati bürokrácia, amely nagyon jól tudott nyilvántartást vezetni. Ennek eredményeként pontosan tudjuk, hogy a besorozott svéd újoncok milyen magasak voltak, évszázadokra visszamenőleg. Érdekes módon a sorozott katonák átlagban több centivel magasabbak lettek, ahogy a burgonya egyre népszerűbbé vált Svédországban. A kutatások szerint a krumpli által biztosított gyermekkori jobb táplálkozás miatt lettek magasabbak. Ez az az időszak, amikor a globális népességszám elkezdte azt a meredek felfelé ívelő növekedést, amely még most is tart. A burgonya valószínűleg nem gyakorolt nagy hatást Kelet-Ázsiában, mert nekik ott volt a rizs. És bár a rizs is nagyon termékeny, mégse olyan termékeny, mint a burgonya. A globális népesség növekedésének nagy részét ebben az időszakban a technológia és az orvostudomány fejlődésének tulajdonítják. Kutatók azonban megpróbálták kitalálni, hogy mekkora népesség növekedés tulajdonítható konkrétan a burgonyának, és végül arra a következtetésre jutottak, hogy a burgonya felelős a 18. és 19. században Afrikában és Eurázsiában tapasztalható hihetetlen népességnövekedés körülbelül 1/4-ért. Hát az is elég sok. Ezen kívül a burgonya elősegítette az urbanizáció növekedését is, mivel jelentős mezőgazdasági többletre volt szükség a gyári munkások élelmezéséhez a városokban. A burgonya rendkívüli termelékenysége előkészítette az ipari forradalmat. De mit is értünk ez alatt? Mit tud a burgonya, amit más hasonló alapélelmiszer nem?
fél hektár földterület beültetve burgonyával évente körülbelül 9 millió kalória értékű burgonyát terem. Ez körülbelül 3-4-szerese egy 4 tagú család éves átlagos kalória szükségletének. Természetesen az embereknek többre van szükségük az élethez, mint pusztán kalóriára. Mindenféle mikrotápanyagra is szükségünk van. A burgonya meglepően gazdag ezekben is, bár hiányoznak a zsírok és a zsírban oldódó vitaminok. De van benne egy kis fehérje, tehát épp megkaphatjuk belőle az összes eszenciális aminósavat, sok B-vitamint és vasat, magnéziumot, káliumot, C-vitamint. Így nem fogsz skorbutot kapni, mint például, hogyha csak gabonát ennél. Ez nem azt jelenti, hogy csak krumpliból meg lehet élni, de leginkább krumplira alapozva igen. A burgonya sokkal több élelmet termel hektáronként, mint bármely más alapvető növény, többet, mint a rizs, többet, mint a kukorica, még akkor is, ha figyelembe vesszük a burgonya magasabb víztartalmát, akkor is a burgonya az első helyen áll, ráadásul strapabíró, és mivel a gumók is a föld alatt nőnek, sokkal kevésbé érzékeny a betegségekre, a rovarokra és a rossz időjárásra. A búza, az árpa és a rizs csak úgy kint van a szabad levegőn, ahol sok ártalom érheti őket. Ráadásul, amikor eljön a gabona betakarításának az ideje, az rengeteg munka. Meg kell várni a megfelelő pillanatot, amikor a szemek tökéletesen kiszáradnak, de nem annyira, hogy kihújjanak. És amikor eljön ez a tökéletes pillanat, össze kell hozni egy egész nagy csapatot, hogy egyszerre tudj kimenni és learatni a termést. A krumplit ezzel szemben hetekig a földben hagyhatod, de amikor készen állsz, kiásod őket, nincs cséplés, nincs szellőztetés. A burgonyát a magas glikémiás indexű kategóriába soroljuk, ezért gyakran kizárják az alacsony glikémiás indexű diétát követők étrendjéből. Az újra melegített vagy előfőzött és lehűtött burgonya fogyasztása alacsonyabb glikémiás indexet eredményezhet a rezisztens keményítő képződése miatt. A rezisztens keményítő nem szabadít fel glukózt a vékony bélben, hanem a vastag bélbe jut, ahol a bél mikrobiom baktériumai fermentálják és élnek meg belőle. A kenyérrel kapcsolatban volt erről már szó, majd a linket ennek a videónak a végén oda teszem. Együnk krumplit vagy se? A fehérített lisztből készült finom pékárukkal, fehér kenyérrel szembeállítva mindenképpen jobban járunk. Főleg akkor, ha a héját is megesszük, például főzve és kis olajon megfuttatva. Nem csak új krumpliból lehet petrezselymes burgonyát készíteni. A krumplinak relatíve magas a rosttartalma, a káliumtartalma, van benne valami fehérje és pár vitamin is, cukorbetegeknek és inzulinrezisztencia esetén viszont észnél kell lenni, mert a benne lévő keményítőből gyorsan lesz cukor, ami megemeli a vércukorszintet. Ami nagyon kerülendő, az az olajban sült krumpli, vagy bármilyen krumpli alapú gyári dolog. Lehet héjastul alufóliába tekerni és parázsban megsütni, itt a megégett részeket teljesen el kell távolítani étkezés előtt. Az olajban sütés kerülendő általában, nem csak a burgonya esetén, hanem általában is a rákkeltő anyagok felszaporodása miatt. Különösen étteremben, ahol nem lehet tudni, mikor cserélik az olajat. Otthon pedig rántott hússzalma krumplival a legszerencsétlenebb dolog, amit tehetünk az étellel, meg lehet sütni kevés olajon és nem bő olajban a húst, meg a párolt krumplit is. Létezik még krumplipüré, érdemes kicsit átgondolni, hogy mit teszünk. Ha pedig látni szeretnéd a trükköt, amivel a kenyérben meg lehet növelni a rezisztens keményítő mennyiségét, és ezáltal csökkentető a glikémiás indexe, akkor az erről szóló videót nézd meg itt. Jó éjszakát!